Omen TP-zik szerintem szállj. A Santos. Aha. Nem kéne. Így van, itt van szájtom. Gecko Cyton. Elvisztem a 8 and 40 on Ebbe az meg. Gecko 80. Mennyi erre az esély? Stairs-en van a rész. Shotia volt, de már szem operálta végül. Hihetetlen kép az. Stairs-nél volt utoljára. Oh my god, bro. Jézus, Nagyon jó vagy. Nice. Ez klippel. What's up, Klippel. what's Klippel. It's good, bro. I can't say anything. Ember. Keci, hogy lehet ennyire carrizni? Kétszer észre a pali. Jézus. Jó, nem észre. Gót.